Hát sziasztok, egy újabb remek próbálkozás arra, hogy jó sokan itt legyünk a YouTube-on. Hát ha van köztetek, aki ugyanúgy kedveli ezt a játékot, ahogyan én. Amint látjátok, a Mass Effect Legendary Edition. Ez lesz a mai próbálkozásunk, és a kezdeteknél járunk. Annyi, hogy le van töltve hozzá egy magyarítás. Úgyhogy nagyon remélem, hogy lesztek, és csináljuk majd együtt. Azt mondja, nyomjak meg egy gombot, hát nyilván sorba fogunk haladni, tehát elfogjuk megnézzük a beállításokat együtt. Magyar nyelv, felirat, nincs kontroller, játékélmény visszajelzés, kikapcsolva, hibajelentés. Ennyit tud a beállítás? És olyan beállítás, hogy videó vagy bármi? Na mindegy. Ez csak az kezdet. Elindítjuk a legelső Mass Effect-et. Az 1-es részt. Nagyon-nagyon régen játszottam. Mind a 3-at emlékeim szerint. Illetve hát a legutolsót azt nem játszottam végig. De minden esetre itt vagyunk az első részben, nyomjak meg egy gombócot, hát megnyomunk egy gombócot, és a csodálatos világűr vár minket. Amíg ezt nézitek, addig létszi, nyomjatok egy lájkot, egy feliratkozást a YouTube-on, és akkor esetleg nem maradtok le későbbi részekről. Nem tudom, milyen sűrűn fog érkezni, de nyomunk egy új profilt. Welcome to Alliance Military Database. Classified information requested. Establishing secure connection. Secure connection confirmed. Pillanat. Kicsit hangosnak érzem a játékot, abból veszek vissza. Elnézést, hogy kiugrottunk a gameből. Legyünk-e John Shepard? Vagy csináljunk saját karaktert. Hát én úgy gondolom, hogy ha már itt vagyunk, nézzük meg a karakterkészítést is. Egyéni férfi. Keresztnév. Legyünk a csudapestes karakterünkkel. Tony. Következő. Tony Shepard. Mindenképpen Shepard parancsnokok leszünk. Warning, data corruption detected. Please reconstruct profile. Helyreállítjuk a profilt. Confirm pre-service history. Űrjáró, szüleid a szövetségi hadseregben szolgáltak, gyermekkorodat hajókon és állomáshelyeken töltöttek, és mivel mindig áthelyezték őket, soha nem töltöttél 1-2 évnél többet helyez. Szüleid követő 18 évesen beléptél a seregbe, telepes. Egy vonalán nevelkedtél, 16 éves korodban kalózok dúlták fel. Minden megölték a családot és barátaidat. Arra járó szövetségi csapat ment meg, pár évvel később jelentkeztél a seregbe, vagy földi? Hát legyünk földi árvák. Én most ezt választom. Confirm psychological profile. A pszichológiai profilunk szolgált időd alatt egy küldetés, amivel részt vettél, teljesen kudarcot vallott. Nem megtörte volna rajtad kívül, mindenki más elesett. Vagy háborús hős, vagy könyörtelen. Legyünk magányosak, hiszen egyedül fogunk játszani. Confirm military specialization. És hát biotikus specialisták fejleszthető implantok köszönhetően különleges erőkkel rendelkeznek. Beszélvok harci és technikai képességek kombinálva távolról ölik meg vagy kábítják el ellenségeket, őrszemek, biotikus technikai képességeket is használnak, vagy harci. Mi lenne, ha őrszemek lennénk? Legyünk őrszemek. Confirm facial identification. Változtassunk a megjelenésünkön. Azt mondja, hogy arcberendezés. Az olyan, mint a RP-be. Bőrszínünk fehér lesz. Van vörös, akkor erre fehéredik, így. Arcszín második. Jó, ráncos. Igen. Fej.
Vékonyabb nyak. Vékonyabb áll. Vékonyabb arcél. Igen, lejjebb az arcsont. Áll ne legyen széles. Fülmérete közepes. Fül iránya fejre simuló. Szemek. Szemformája. Nekem nagyon pici szemem van. Legyen ilyen. Szem magassága az mindegy is. Szem szélessége az nagyjából mindegy. Szem mélysége nem érdekes. Homlok mélysége. Jó, szigorú tekintet. Kicsit ilyen csodálkozó, és az íris színe legyen zöldes, szürke. Mondjuk ez. Állkapocs. Jó, mély áll mélysége. Azt itt most úgyse látjuk. El lehet forgatni a karaktert? Hoppá. Nem annyira. Jó. Száj. Hát ezeken nem nagyon kell bíbelődni szerintem. Nincs ilyen vékony szám. Ezt nem látjuk. Ajat méret, szájmagasság, haj. Na nézzük. Mondom haj. Kopasz. Hát, egyik sem igazán jellemző. Hogy valami sima, szakállat azt nyomjunk, nem? Mindig jól jön. Szemöldök. Egyre jobban eltérünk, a szőkebb hajat akarok csinálni, igen. Arcőrzet színe, az ilyesmi, jó? Sebhely, na hát az mindenképp legyen sebhely szerintem. Így. Mi az, hogy végkielégítés? Profile reconstruction complete. Tony Shepard, földi származású magányos elfogadás. Elfogadás. Identification confirmed. Hát a harc nehézsége szerintem nyomjuk egy közepesen, nem? Vagy ez lenne a második szín? Ez lehet a közepes? Legyen akkor katona. Automatikus szintlépés ki. Pillanat, tüsszentek. Megvolt. Legendás. Klasszikus. Csapat energiafelhasználása. Csak védekezés. Feliratok ki. Automatikus mentés be. Oktatás engedélyezése persze. Hát akkor kezdjük meg. Nos. Valakit néz ki az ablakon. What about Shepard? Earthborn, but no record of his family. Bocsánat. Doesn't have one. Eléggé hiányzik a felirat. Mégis be kellett volna kapcsolni. He could have some serious emotional scars. Every soldier has scars. Shepard's a survivor. Is that the kind of person we want protecting the galaxy? That's the only kind of person who can protect the galaxy. I'll make the call. 2010-ben Marskot tudtuk, egy ősi civilizáció maradvány bukkantak, a következő évtizedekben ezek a rejtélyes leletek elképesztően új technológiákat tártak fel, lehetővé téve, hogy a mélyebbre hatoljunk az űrben. Ennek a hihetetlen technológiának az alapja egy erő volt, mely a tér és az idő struktúrájának leglényegét irányította. Az emberiség ezt az erőt kurva hangos volt, és nem tudtuk végigolvasni, se baj. Lejjebb vettük egy kicsit, üvölt a fülemben ez a gamesz. Lehet, hogy nektek is hangos még egy kicsit, úgyhogy egy adott ponton halkabbra fogjuk venni. Feliratokat pedig be kell kapcsolnunk. We are connected. Calculating transit mass and destination. The relay is hot, acquiring approach vector. All stations secure for transit. űrjárók. Előre. Board is green. Approach run has begun. Jó, nem tudtam képernyőképet csinálni.
Hát itt kilőttek minket. Thrusters, check. Navigation, check. Erről nem tudok Internal emission sync engaged. feliratot állítani. All systems online. Ő a kormányos. Just under 1500. Főszereplő. 1500 is good. Ő is főszereplő. Will be pleased. I hate that guy. Utálja. Nihilus gave you a compliment. Nihilus. So you hate him. You remember to zip up your jumpsuit on the way out of the bathroom? That's good. I just jumped us halfway across the galaxy and hit a target the size of a pinhead. So that's incredible. Besides, Spectres are trouble. I don't like having them on board. Call me paranoid. You're paranoid. The Council helped fund this project. They have a right to send someone to keep an eye on their investment. Yeah, that is the official story. But only an idiot believes the official story. Hát ugye? Legyünk ugye kegyetlenek. That's enough. You're soldiers. Act like it. Sorry, Commander. Joker, status report. Joker. Just cleared the mass relay, Captain. Stealth systems engaged. Everything looks solid. Good. Find a comm buoy and link us into the network. I want mission reports relayed back to Alliance brass before we reach Eden Prime. Aye, aye, Captain. Better brace yourself, sir. I think Nihilus is headed your way. He's already here, Lieutenant. Tell Commander Shepard to meet me in the comm room for a debriefing. You get that, Commander? Megint a kegyetlent választjuk. Great. You pissed the captain off and now I'm going to pay for it. Don't blame me. The captain's always in a bad mood. Only when he's talking to you, Joker. Na végre. Na, azt mondja, hogy beállítások. Grafika. Azt mondja. Generic PN monitor. Hát mindegy, jó monitoron vagyunk. Be van állítva. Az nem érdekes, tehát hogy a legjobb minőség. Jó a grafika. Kalibráció. Kicsit fényerőre lehet, hogy teszünk. HDR automata. Jó, hát az automata. Hang oké. Párbeszéd az oké. A zenét azt icipicit talán lejjebb vesszük. Igen. Játékmenet. Feliratok be. Jó. Mit kellett? A kódex. Elsődleges. The Systems Alliance is an independent supranational government. Szupernacionális kormány. Humanity as a whole. The Alliance is responsible for the governance and defense of all extrasolar colonies and stations. The Alliance grew out of the various national space programs as a matter of practicality. Jó, rendben. Saul's planets had been roughly 1200 years ago. 1200 éve megajánlották a turiánoknak galactic peacekeepers. a fellegvárt tanácsosságot, hogy ők töltsék be a galaktikus békefenntartó szerepét. Nagyon nagy flottájuk van. As their territory and influence has spread, the Turians have come to rely on the Solarians for military intelligence and the Asari for diplomacy. Despite a somewhat colonial attitude towards the rest of the galaxy, itt tudjátok olvasni, meg tudjátok állítani. Remek. Ezeket megnéztük. Napló. Beszélj a kapitánnyal. Ez a következő feladatunk. Rendben. Csapat. Itt tudjuk ugye tuningolni magunkat. Majd ezeket, hát most lehet, hogy azt hozzáadtam. Mennyit tudok még hozzáadni? Ennyi elfogyott? Jó, mindegy. Oké. Jó. Tehát beszélnünk kell a Joker beszéd. De mit kell csinálni? Enter? Space? The captain's waiting for you in the comm room, Commander. Jó, vár minket a... Édes Istenem, de micsoda szenzi, várjatok már. Irányítás. Hol van itt a... Nem mondd már, hogy nincs szenzi.
Vezérlés. Ja, itt van. Szerintem ez elég lesz 20-ason is. Na most már jó. Elővettem a fegyvert. Tudtátok? And we're getting dragged right along with him. Relax, Presley. Congratulations, Commander. Looks like we had a smooth run. Sima utunk volt. Lemegy a kapitányhoz. Sounds like you don't trust our Turian guest. Sorry, Commander. Just having a chat with Adams down at engineering. I didn't mean to cause any trouble. But you have to admit, something's odd about this mission. The whole crew feels it. Info's on a need-to-know basis, Presley. Így Just van. follow the orders you're given. Így van. Understood, Commander. Ne okoskodjál, az meg a munkádat végezed, mi pofán leszel baszva. Hülye faszopó. Az ki ott. It's not the kind of place Spectres visit. There's something Nihilus isn't telling us. Mi folyik What do you itt? think, Commander? We won't be staying on Eden Prime too long, will we? I'm itching for some real action. I sincerely hope you're kidding, Corporal. Your real action usually ends with me patching up crew members in the infirmary. A legénység kötözöm a gyengélkedőn. Marines are meant to fight. You just Katonák fix us up with a harcolnia gun. kell, úgyhogy kus. I know how things work, Commander. I've seen my share of combat, but it's foolish to go looking for trouble. You could both take a lesson from the captain. He's not afraid of combat, but he knows the value of restraint, too. Sorry, Doc, but this waiting's killing me. I've never been on a mission like this before, not one with a Spectre on board. Ez csak egy újabb küldetés. Do your job, follow my orders, and there won't be any problems. Easy for you to say. You proved yourself on a cruise. Everybody knows what you can do. This is my big chance. I need to show the brass what I can do. Ne ősködjél meg, kis buzi. This mission isn't about personal glory, Corporal. We have a job to do. Don't do anything stupid to mess it up. Erről van szó. Don't worry, sir. I'm not gonna screw this up. What can you tell me about Nihilus? Turians are generally well respected by the other species. Their fleet has more patrols protecting Citadel space than any other. They don't always get on well with us, though. Some people find them too rigid. Others still blame them for the First Contact War. As for Nihilus, I haven't said more than 2 words to him. He usually only speaks to the captain. I hope we get a chance to see him in action. I heard Nihilus took down an entire enemy platoon all by himself. Na ne viccelj. What do you know about the Spectres? Only what I've heard. Spectres. Spectre agents work directly for the Citadel Council. They usually work alone or in small groups. Spectres don't have any official power, though. Basically, they're a shadow organization with a mandate to preserve and protect galactic stability. Na hát mik vannak? Protect it at any cost. Don't forget that part. Spectres operate above the law. Why don't we have any of our own people in there? Spectres usually come from the Council races, like the Turians. We've been trying to get a human accepted into their ranks for years now. So far, it Nem vagyunk mi jók semmire. Hey, Commander, you'd make a good Spectre. You're always getting dropped into Megint nyalja a impossible segünket. situations, forced to survive unbeatable odds, just like you on a cruise. Miért kéne tiszteletet mutatnia? Hát most kinyalta a seggünket. És akkor az Eden You're from 1-es. Eden Prime, aren't you, Jenkins? What's it like? It's very peaceful, Commander. They've been real careful with development, so you don't have any city noise or pollution. My parents lived on the outskirts of the colony. At night, I used to climb this big hill and stare across the fields back at the lights from the main settlement. It was gorgeous. But when I got older, I realized it was a little too calm and quiet for me. That's why I joined the Alliance. Even Paradise gets boring after a while. Jó, ezeket már megtudtuk, és akkor megkérdezzük, hogy miért Any idea megyünk why oda. Eden Prime was chosen as our destination? Not really sure, Commander. Eden Prime's one of our most stable colonies. Good place to take the Normandy for a shakedown run, I guess. No real danger there. There's gotta be something else going on. We've got a Spectre on board. That's why I'm so wound up. I can't wait for the real mission to start. Jó, most már mindent megkérdeztünk, azt hiszem. Bár mintha a What do you know about the Ja, azt már mondtad. Ó, ne haragudj, hogy újra megkérdeztem. Voltak még alpontok, azokon már akkor így átugrottunk. Jó. Menjünk tovább. Nézzük meg az űrhajót. They're a shadow organization with a mandate to preserve and protect galactic stability. Protect it at any cost.
Don't forget that part. Spectres operate above the law. Na. The captain's waiting for me. Goodbye, Commander. Így is van, a Captain waiting for me. Na, hol vagyunk? Ezekkel nem beszélgetünk, ide bejövünk, ott van a kaptén. Ez nem is a kaptén, ez Nihilus. Commander Shepard, I was hoping you'd get here first. It will give us a chance to talk. Beszélgetni? What about? I'm interested in this world we're going to, Eden Prime. I've heard it's quite beautiful. I'm a Marine, not some tourist on vacation. It's more than just a tourist destination, isn't it, Shepard? Eden Prime is a symbol of your people. A perfect little world on the edges of your territory. Proof that humanity can not only establish colonies across the galaxy, but also protect them. But how safe is it really? If you've got something to say, just say it. Your people are still newcomers, Shepard. The galaxy can be a very dangerous place. Is the Alliance truly ready for this? I think it's about time we told the commander what's really going on. This mission is far more than a simple shakedown run. Is someone gonna fill me in, Captain? We're making a covert pickup on Eden Prime. Begyűjtenek. That's why we needed the stealth systems operational. Ezért lopakodunk. What's the payload, Captain? A research team on Eden Prime unearthed some kind of beacon during an excavation. Beacon? It was Prothean. Prothean eredetű. I thought the Protheans vanished 50,000 years ago. Their legacy still remains. The mass relays, the Citadel, our ship drives. It's all based on Prothean technology. This is big, Shepard. The last time humanity made a discovery like this, it jumped our technology forward 200 years. But Eden Prime doesn't have the facilities to handle something like this. We need to bring the beacon back. Egy eladóért megyünk, tehát nem is emlékeztem már. This goes beyond mere human interests, Commander. This discovery could affect every species in Council space. We can handle this on our own. Így van, csak keményen. Unless something goes wrong. There's more, Shepard. Nihilus isn't just here for the beacon. He's also here to evaluate you. What's going on, Captain? The Alliance has been pushing for this for a long time. Humanity wants a larger role in shaping the stellar policy. We want more say with the Citadel Council. The Spectres represent the Council's power and authority. If they accept a human into their ranks, Figyeled? Figyeled a kapitány karrier? Not many could have survived what you went through on Akuz. You showed a remarkable will to live, a particularly useful talent. That's why I put your name forward as a Oda néz, Phantom. Why would a Turian want a human in the Spectres? Not all Turians resent humanity. Some of us see the potential of your species. We see what you have to offer to the rest of the galaxy, and to the Spectres. We are an elite group. It's rare to find an individual with the skills we seek. I don't care that you're human, Shepard. I only care that you can do the job. I assume this is good for the Alliance. Earth needs this, Shepard. Figyelitek, figyelitek. Én vagyok itt a fontos. For myself, Commander. Eden Prime will be the first of several missions together. You'll be in charge of the ground team. Secure the beacon and get it onto the ship ASAP. Nihilus will accompany you to observe the mission. Why is this beacon so important? Miért fontos? Galactic civilization is based on Prothean technology, even yours. If we hadn't discovered those Prothean ruins buried on Mars, we'd still be stuck on Earth. Figyeled? That was just a small data cache. Who knows what we can learn from this beacon? What if it's a weapons archive? We can't let it fall into the wrong hands. Like who? The Attican Traverse isn't the most stable. Attikai vonal nem a legstabilabb szektor. There are plenty of raiders and criminals. Kalóz bűnöző. Féltjük They might tőlük. figure a Prothean beacon is worth the risk of attacking an Alliance ship. Plus, Eden Prime is right on the border of the Terminus systems. The Attican Traverse is under Citadel protection. If the Terminus systems attack, it's an act of war. Technically, yes. But some of the species in the Terminus... Oda néz, fontos az a jeladó, fontos. The last thing the Council wants is to get dragged into a major conflict with the Terminus systems. We have to keep this low-key. Oké, tehát a jeladót tudjuk. What do you know about the Protheans? Prothean. Just what they taught us in school.
They were a technológiát fejlettek, aztán eltűntek. Then they vanished. Nobody really knows how or why, though I've heard plenty of theories. But everyone agrees galactic civilization wouldn't exist without them. Their citadel is the very heart of galactic society, and without their mass relays, interstellar travel would be impossible. We all owe tartozunk a proteánoknak, és akkor még vagy Proteans, akkor még az Eden 1-esről. I'd like to know more about Eden Prime before we touch down. It's a peaceful farming world, but it represents something much bigger. Eden Prime is one of our oldest and most successful colonies. It proved we were ready to face the challenges of settling new worlds, to forge a place for humanity beyond Earth. It symbolizes humanity's growth and evolution as a spacefaring species. And after this, it will be known as the world where humans made the discovery of galactic importance. Azt hiszem mindent megkérdeztünk. Így van. Just give the word, Captain. We should be getting close to Eden. Captain, we got a problem. Oda néz. What's wrong, Joker? Transmission from Eden Prime, sir. You better see this. Bring it up on screen. Képernyőre. Van baj. Get down! Úgy látom, van baj. We are under attack, taking heavy casualties. I repeat, heavy casualties. We can't. Ajjajajajaj, semmiből megtámadták őket. Ja, a türelmeteket mindjárt még egy picit halkítunk a játékon szerintem. Everything cuts out after that. No comm traffic at all. Just goes dead. Ajjajjaj. Reverse and hold at 38.5. Oda néz. Oda nézzél, valami karom. Status report. 17 minutes out, Captain. No other Alliance ships in the area. Na csak mi vagyunk ott. Fast and quiet. This mission just got a lot more complicated. A small strike team can move quickly without drawing attention. It's our best chance to secure the beacon. Grab your gear and meet us in the cargo hold. Tell Alenko and Jenkins to suit up, Commander. You're going in. Be kell mennünk oda, ahol ez a nagy karom. Engaging stealth systems. Belopakodunk. Somebody was doing some serious digging here, Captain. Your team's the muscle in this operation, Commander. Go in heavy and head straight for the dig site. What about survivors, Captain? Helping survivors is a secondary objective. Oda néz. The beacon's your top priority. Approaching drop point 1. Nihilus, you coming with us? I move faster on my own. Viszlát. Nihilus will scout out ahead. He'll feed you status reports throughout the mission. Otherwise, I want radio silence. I don't like putting my life in the hands of a Turian, sir. Nihilus is on our side. He wants you in the Spectres, and he wants that beacon. Ready and able, sir. The mission's yours now, Shepard. Good luck! Enyém a parancsnokság. Gecó. We are approaching drop point 2. Akkor potty. Ezek ledobtak minket. Na most egy pillanat és halkabbra veszem itt a történést. Ahhoz sajnos megint egy picit néznetek kell a... Ennyire vegyem lejjebb, mondjuk így. Bocsássatok meg, hogy ezzel töltöttük az időt. No! Itt most jön egy kis oktatás szerintem. Nem tudom merre kell menni, gondolom erre. De melyikek az ellenségek? Azok a gombák? Jobb egér gombot a fegyver előhúzásához. Nyom meg a H gombot a fegyver elrakásához. Ezek ellenségek? Szerintem ezek nem azok. Gas bags. Don't worry, they're harmless. Azok ártatlanok. Gondolom arra megyünk. Balsív gomb a fegyverváltáshoz. Ja, hogy így? Hát inkább ez. Ne szarozzunk, nem? Aha, idáig futottunk. Bácsi, nem harap a bácsi.
Mehetünk. Oda néz. Hát ezt lelőttük. Igen, és most merre? Most meghalt egy tiszt. Megérdem egy tisztes, most nem segíthetetünk rajta. We'll see that he receives a proper service once the mission is complete. But I need you to stay focused. Így van. Aye, aye, sir. Azért nem vagyunk állatok, bazd meg. Kaptunk pontot érte. Na most akkor... Szerintem... Vegyünk elő... Hát jó ez a puska. Erre megyünk. Hát erre nem. Ott van valami. Ja, azok a gázos gecik. Olyan kicsi a FOV, nem? Nincs olyan, hogy... Nagyobb látószög? Mi az, hogy kamera érzékenység? Stick konfiguráció, lövés konfiguráció. Úgy látom, hogy nem lehet nagyobb látószöget, igaz? Nem. Olyan szűk a kép. De hol kell lemenni? Jaj, bazeg! Menj már előrem, te szerencsétlen! Édes Istenem! Felezd a csapatot képességet. Jó, meg az iszkérdon a csapatképernyő megnyitásához. Figyelj, tudunk fejlődni, he. Ennyit tudunk most. És ő nála? Igen. Hát akkor a csapatom is fejlődik, én is fejlődök. Mindenki fejlődik. Oh yeah. Hát menjünk akkor tovább. Most mindenki föl van fejlődve, mint az állat. Azt hiszem egy pontunk azért marad, de ne felejtsünk el majd fejleszteni. Erre kell mennünk. Bal és Shift gomb a parancsok adja a csapatnak, vagy használd ez Z. Hát inkább bal Shift. Védőpajzs, dobás, szabotázs. Hogy kell őt előre küldeni? QE csapat előre küldéséhez, nyom meg a C gombot a visszahíváshoz. Na menjél szépen, kis csávó. Azt mondom, ebbe a shiftes futásba. Mondjuk jöhet mögöttem is igazából. Ó, jaj, oda megyünk le. Ja, figyelj, itt fut egy csaje. Azt hittem már sose lövett ki, anya. Nem olyan nehéz ezeket kilőni. Hát ezek meg mit csinálnak itt? Hát ezeket jó, hogy nem fenékbe. Várjál, mert ilyen távcsöves pityú. Az ki. Nem látok. Hát ez kilőtte, bazd meg. Na beszéljünk vele. Gunnery Chief Ashley Williams of the 212. Őt fölszedjük. The one in charge here, sir?
Are you wounded, Williams? Mivel kedvesek leszünk, ugyanis van ebbe befolyás. Őrjáratoztak, mikor jöttek ezek a gecik. We tried to get off a distress call, but they cut off our communications. I've been fighting for my life ever since. Where's the rest of your squad? We tried to double back to the beacon, but we walked into an ambush. Úgy tűnik mindenki I don't rotty. think any of the others. I think I'm the only one left. Kedvesek leszünk. This isn't your fault, Williams. You couldn't have done anything to save them. Yes, sir. We held our position as long as we could, until the Geth overwhelmed us. The Geth haven't been seen outside the Veil in nearly 200 years. Hát a jeladóért. Ugyan miért jöttek volna? Hát persze. The dig site is close, just over that rise. It might still be there. We could use your help, Williams. Aye, aye, sir. It's time for payback. What else do you know about the Mit tudunk a getekről? History class back in school. They're synthetics. Nem élőek, szintetikusok. AI programming created by the Quarians a few centuries ago. MI. But ended up turning on the Quarians and drove them into exile. Well, after that, they just kind of disappeared behind the Perseus Veil. Nobody's really heard much from them since. Tell me everything you know about the beacon. They were doing some digging out here to extend the monorail and expand the colony. A few weeks ago, they unearthed some Prothean ruins and the beacon. Suddenly, every scientific expert in the colony was interested. That's when they brought us in to secure the site. Bezsongott. I don't know much about the beacon itself, but I heard one of the researchers say this could be the biggest scientific discovery of the century. What happened to the researchers at the dig site? I don't know. They set up camp near the beacon. The 232 was with them. Maybe their unit fared better than mine. Jó, akkor tudunk a jeladóról támadás előtt. Describe what happened leading up to the attack. We were sent out a couple of nights ago from the main colony to secure the area. Biztosítani mentek. Patrol until the Geth hit us. We never knew they were coming. De tudósokról már kérdeztünk. Kérdezzük meg még Nilusszal is. There aren't any Turians on Eden Prime. None that I've ever met. Not sure I'd be able to tell if one was a Spectre anyway. If you saw this guy, you'd know. Carries enough firepower to wipe out a whole platoon. Luckily, he's on our side. Sorry. Like I said, no Turians. Na jó, mehetünk. Move out. Van most már csaj velünk, mehetünk tovább. Jó, meg az escape gombot, csapat képernyőn lépéshez, ahol képességi pontokat, oké. Tehát csapat, 1 pontunk van, de most már itt van velünk Ashley, akinek mondjuk a gépkarabélyokhoz adunk 1 pontot. Még mindig van 3. Páncélozzuk föl a lányt. És harcászati kiképzést is adunk neki. Oké, ennek a csávónak 1 pontot még tudunk adni mondjuk a védőpajzsához, és akkor fejlődik. Jó, és nekünk van-e pontunk? Nekünk nincs, mehetünk tovább. Menjünk tovább. Hopp, ott van valami. Megszereztünk egy ilyen tárgyat. Elraktuk, majd oké lesz. Úgy látom, itt más nincsen. Nagyon nem olyan jó az irányítás. Túl szűk. Jönnek a többiek? Na, hát mindjárt előre küldjük őket. Valamit itt kell csinálni. Itt mit kell csinálni? Mi a fedezék? Hogy kell fedezékhez bújni? Nem tudom. Melyik a fedezék? Alt, Shift. A gátat erősít meg a pajzsod. Szuper, de hogy bújjak fedezékbe? Meg kell nézni, mert nem tudom. Googolás a kontroll. Interakció, térkép, felszerelés, csapatnapló, kódex, gyorsmentés, tűz, közelítés, közelharc, elsősegély, gránát. Jármű. Nincs is olyan fedezék, bazd meg. Nem mindegy, menjünk tovább.
Alacsony tárgyat közelítesz meg, le kell googolnod, fedezékbe vonulj mögé. A bal kontroll. Hogy jövök innen ki? Így. Eldobod a gránátot. Kire lövünk? Oké. Hoppá. Kire lövünk? Van ott valaki? Na, ott van mögötte. Ez érdekes. Na jó, menjünk, mert ezt így nem tudjuk kilőni. De mire lő? Hát bazdmeg így nem lehet. Mi az a csaj? Ez hülye, bazd meg. Mit szarozunk itt? Hoppá, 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 valaki lő rám. Nekem most mit kell csinálni? Ott vannak a karóba húzott emberek. Nekem most valamit csinálnom kéne magammal. Hogy tudnám magam főhúzni? Aha. Na menjünk oda. Oda néz, összes elrakása. És van valami? Na nézzük. Elvitték a jeladót a kis genok. Hard to say. Maybe we'll know more after we check out the research camp. We make for the camp. It's just on the top of this ridge, up the ramps. Csajjal egyetértünk, ezt megbeszéltük, igaz? Change of plans, Shepard. There's a small spaceport up ahead. I want to check it out. I'll wait for you there. Oké. Az merre? Arra? Na gyerünk! Menj előre, kis csávó. Valami itt világított itt. Várjál, mert nem erről jöttünk? Nem, jó felé megyünk. Ott egy ládikó, azt szerintem lófasz. Na és most? Merre? Menj arra. Fedezlek. Hopp, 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 van ott valami. Rakjunk el mindent, aztán majd elolvasgatjuk a kódexeket a küldetés után. Szerintem jó felé jövünk. Viszont most már tudunk. Teljesen fölhúztuk a medigét, majd tudunk csinálni sokat, úgyhogy nincs para. Hopp. Nem tudom, jó felé jövünk-e. Valamilyen nagyon megjött a zene. Oda megyünk? Nem tudom, hova kell menni. Oda vagy oda? Menjünk ide.
Oda föl. Vannak nekünk ilyen képességeink, amiket majd később biztos tudunk használni. Na, elég sokat sétáltunk már. Itt nem tudok átmenni? Hát ez szuper. Azt miért nem? Azt akkor hogy? Hát erre nem tudunk menni. Morékok. Nyomorékok. Érdekes, mert erre kéne menni, azt jelzi ott a map. Aha. Erre. Hogyha nem a map, hanem ez az alsó radar. Nem tudok szembefordulni a saját karakteremmel, az jó, mert nem tudok. Erre megyünk. Oda nem. Erre se. Bazd meg. Az eléggé vezet a játék, én úgy látom. Miért nincs sprint? De van. Bazd meg. Mindent a space-szel kell csinálni. Elfáradt. Elfáradt a kis csávó. Menj ma odébb, büdös bogár. Na, és most mi lesz? Oda jövünk, szerintem. Oda azokhoz a konténerekhez. Az meg mennyit kell itt futni, te? Hopp hopp. Mi van itt? Medigél. Az mondjuk kellett már. Oda kell szerintem fölmenünk, de miért kell ekkora kört futni? Hát vagy én vagyok a fasz és körbe-körbe megyek. Büdös bogár. Hát ez kurva jó. Erre biztos nem tudunk menni, hogyha erre van az út. Nem jártunk már itt, bazd meg. Az előbb. Kifáradva, azt mondja. Itt voltunk az előbb, nem? Hát körbe-körbe megyünk, baszod. Itt nem tud átmenni, ez ugyanaz a... De hol vannak a többiek? Itt vannak velem. Na, akkor most. Nézzünk már itt rá a naplóra. Vésüld át a kutató tábort. Labort? Jó. Így. Oké, megbízások nincsenek. Oké. Hát át kell fésülnünk a csapathoz. Ó, hát vannak pontjaink. Ide is rakunk, ide is, ide is. Oké. Nyomjuk a védőpajzsot telibe. Ashleynek. Nyomjuk a katonát. Kódex. Jó, ez nem érdekes. Oké. Na de merre van ez a kurva tábor? Hogy jutok el oda? Nem értem ezt a radart egyébként. Oda kéne mennünk? Valahol le kell mennünk balra, de hol? Nem itt. Igen. Jó. Ezeken a sziklákon mi nem fogunk átmenni.
Tartsunk mindig balra, abból baj nem lehet. Itt voltunk az előbb a Medigélnél, nem? De igen, ezt már felszettük. Valahol el kell fordulnunk, mert az előbb körbe jöttünk. Na de hol? Itt a karóba húzott embereknél? Nem hiszem. Ezt kéne itt átvésülni? Miért mutatta ezt a... Jó, hát ezt tudjuk. Jó, hát ezt most mit csináljak vele, az meg? Így kell menekülni, vagy fedezékbe bújni, de... Itt jártunk az előbb? Itt beszélgettünk, ez az ásatás. Na, mi van? Te mit nyöksz? Killing us isn't enough. The Geth want us to suffer. It used to be beautiful here. Jó, köszönjük az információt. Kérem, kapcsolja ki. Itt föl tudunk-e menni balra? Föl. Hát akkor menjünk. Ez lesz az, megtaláltuk az utat. Looks like they hit the camp hard. It's a good place for an ambush. Keep your guard up. Legyenek a résen. De ez miért? Kik ezek a világítól? Oh God, they're still alive. Nem, hogy életben vannak, baszki. Ezek ellenünk fordultak. Hol vannak? Rohadjál már meg! Ott a soti, gec! Lőjed már! Miért nem lövöd? Idióta. Oké, nem tudjuk őket átvizsgálni. Lemásztak a karóról, mégse olyan jó ez a soti. Visszaváltunk. Na nézzünk be ezekbe a házikókba. Úgy is van. Összes elrakása. Plusz egy omnigél. Ebben a házban nincs más. Menjetek már innen. És van egy ház. Objektum hozzáférés dekódolása vagy elektronikban szüksége, bármelyik osztag rendelkezik szükséges tehetséggel vagy dekódolása. Mit kell csinálni? Igen? Ennyike. Hülye vagy? Mi nyit ki? Na. Humans. Thank the maker. Oda néz, még egy csaje. What are you doing here? I'm Dr. Warren. Ő Warren, ő az ásatást vezette. We hid in the shed during the attack. They must have come for the beacon. Luckily it wasn't here. It was moved to the spaceport earlier this morning. Manuel and I stayed behind to pack up the camp. When the attack came, the Marines held them off long enough for us to hide. They gave their Na hát akkor ők a túlélők. No one is saved. The age of humanity is ended. Soon, only ruin and corpses will remain. What else can you tell me about the attack? It all happened so Gyorsan történt. One second we were gathering up our equipment. Pakoltak, aztán már itt voltak. We were hiding in the shed while the Geth swarmed over the camp. Agents of the destroyers, bringers of darkness, heralds of our extinction. We could hear the battle outside. Gunfire, screams. I thought it would never end. Then everything went quiet. We just sat there, too afraid to move, until you came along. Jó van. Jeladó. Mi az az asszisztens? What's wrong with your assistant? Manuel has a brilliant mind, but he's always been a bit instabil. Unstable. Genius and madness are two sides of the same coin. Vagy valami hasonló. To see the destruction rushing towards us, to understand there is no escape, no hope. No, I am not mad. I'm the only sane one left. Tessék. Az a kérdés mindig, hogy ki a különc.
Én elhallgattatom. Jó, mi van a jeladóval? It's some type of data module from a galaxy-wide communications network. Remarkably well preserved. It could be the greatest scientific discovery of our lifetime. Miraculous new technologies, groundbreaking medical advances. Who knows what secrets are locked inside? We have unearthed the heart of evil, awakened the beast, unleashed the darkness. Manuel, please. This isn't the time. Jó. Akkor mi a véleménye, hogy látta a Turiant? I saw him, the prophet, leader of the enemy. He was here before the attack. Oho. It's impossible. Nihilus was with us in the Normandy before the attack. Egy másik Turian. I'm sorry. Manuel's still a bit unsettled. We haven't seen your Turian. We've been hiding in here since the attack. Jó, tud még mondani? Nem tudnak? Williams, take us to the spaceport. You can't stop it. Nobody can stop it. Night is falling. The Istenem, darkness of eternity. kicsit rottyon van. Hush, Manuel, go lie down. You'll feel better once the medication kicks in. Oké. Yes? Is there something you need? Nincs, oké, bocs. We better get moving. Good luck, Commander. Luck won't save you. Az igen. You're wasting your time. The age of humanity is over. Our extinction is inevitable. Manuel, I need to ask you something. It's probably best if you just leave him alone. Say goodnight, Manuel. The darkness is coming. The end is near. You can't... Oh my god! What did you do? That was a little extreme, Commander. You can't just go around whacking people in the head. It was only a matter of time till he did something crazy and dangerous. Így van. Ennek nem udvarolunk. Suppose you're right. By the time he wakes up, the meds will have kicked in. Így van. Puff. Jó, mindenkivel beszéltünk. Hogyan tovább? Van még itt valami? Jó, abba a házba jártunk. Oda föl tudunk menni? Onnan jöttünk, várja, akkor arra nem. Akkor erre megyünk. Oho, erre kell. Egy másik Turian. Itt a mi Turianunk, és ott van egy másik. Saren. Ismeri? Csajci? Nem. Nihilus. Hűha. This isn't your mission, Saren. What are you doing here? The Council thought you could use some help on this one. Hazudik. I wasn't expecting to find the Geth here. The situation's bad. Don't worry. I've got it under control. Ojjaj. Jújjúj. Kilőtték a haverunkat. What is that? Off in the distance. It's a ship. Look at the size of it. Figyeld már. Elmegy egy hajó. De szép. Jaj, basszus. Gyertek hátrébb. Várjál egy picit. Hogy kell elővenni a távcsövest? Így, na hol van? Ki az, aki lövöldöz ránk? Azt kilőttük. Ó, hát ezek ilyen hülyék. Várjál, ezekhez a sima pityuk el. Húsláb. Menj már odébb, baszod! Hát ezek a csajok is baszd meg. Na, használni kéne már ezeket a képességeket néha, nem? Mehetünk? Oké, meg vagyunk. Oké. Jó, ott vannak ilyen dolgok. Nézzük, mik ezek.
Semmi. Igen, ott van valami ha... It's Nihilus. Something's moving over behind those crates. Wait! Don't shoot! I'm one of you! I'm human! What are you doing sneaking around back there? I'm sorry, I was hiding from those creatures. My name's Powell. I saw what happened to that Turian. The other one shot him. I need to know how Nihilus died. The other one got here first. He was waiting when your friend showed up. Saren. He called him Saren. És ismerték egymást. I think they knew each other. Milyen szeme van? My friend seemed to relax. He let his guard down. And Saren killed him. Shot him right in the back. I'm just lucky he didn't see me behind the crates. Where'd Saren go after he killed Nihilus? He jumped on the cargo train and headed over to the other platform. Probably going after the beacon. I knew that beacon was trouble. Everything's gone to hell since we found it. First that damn mothership showed up, then the attack. They killed everyone. Everyone. If I hadn't been behind the crates, I'd be dead too. Tell me about the Geth attack. Na mi volt? Gyors volt. 1 minute that ship was descending, the next. Those Geth were Már ezernyi Geth jött, azért az finom. They must have been inside that mothership. They shot anything that moved. It was a massacre. Jó. Tell me about this mothership you saw. I've never seen anything like it before. It was huge. Landed over near that platform. Oda nézzetek, mekkora anyahajó. Dark as it came down. And it was making this noise, this sound that bored right into your brain. That's what woke me up. The attack came a few minutes later. You were sleeping? I thought you were working here on the docks. Sometimes I need a nap to get through my shift. Az igen. Igazi kis köcsög. Munkaidőbe. You survived because you're lazy? Na nézzük, mit tudunk még? A jeladó. Is there anything else you can tell me about the beacon? They brought it here this morning. We loaded it up onto the train and shipped it to the other platform. Hard to believe that was only a few hours ago. Feels like a whole other life. We need to find that beacon before it's too late. Nem teljesen ezt mondta. I can't stay here. I need to get away from all this. Ez elment, bazd meg. Jó. Akkor most mi van? Ott van még egy. Aki ilyen lökés hullámot. Most mi volt? Tudtam ilyet. Mondjuk kéne már egy medigérezés szerintem. Azért nekem se ártana valami. Puszi, úgy nézem. Igen, most mit csinálunk? Megyünk? Megyünk. Hát most mi történt? Ez most mi volt? Igen. Szuper, tartsd nyomva a bal shift gombot, az erőtárcsa megjelenítése, az erőtárcsával használhatod a csapatod erőit. Hol van itt az erőtárcsa? Az mit jelent? Itt. Igen. Értem. Jó. Megjöttünk a másik peronra. Nyomjad oda, öcsém. Ez ki a faszom, bazd meg? Sose fog meghalni? Na nézd már. Azt mondja, hogy egy távcsöves.
Célozzál már, buzi gyerek. Ennyi, öcsém, egy lövés, mit lövöldöztök? Van még ott valaki? Ki van még ott? Nem tudom mi ez a erő, bazd meg, de... Ki van ott? Menjünk már oda, bazzeg, ha nem látom, hogy kit lőttök. Esküszöm olyan, mintha nem lőnének senkire. Ott van. Meg már fedezékbe baszod. Na, kész. Nézzük meg a távcsövessel. Kire lőnek még? Hát ez azt hiszem ennyi volt. Kis búbjukat ott kilövödettük, nem? Oké, ez mi? Meddig él? Az jó fog jönni. Mi van még itt? Hulláknak kéne lenni, de azok nincsenek. Hova lettek, akiket kilődöztünk, bazd meg? Menjünk vonattal. Set the charges. Destroy the entire colony. Leave no evidence that we were here. Ajjajajajaj. Mindent el akarnak pusztítani. Milyen feje van? Hogy remeg? Dick? Ez itten beállít a charges-t. Hogy nyoma se legyen. Ohó, megjöttünk, kicsi maki. Megjöttek a csepárdék. Hon van? Erre megyünk. Így. Így csipogok. Hurry! We need to find them all and shut them down. De hol vannak? Figyelj, basszatok már oda, a jó Isten áldja meg. Én meg addig kilövöm azt egy távcsövessel, mit szóltok hozzá? Nézd, már nem tudok célozni. Miért nem lövi ki? Az meg erre elém áll, hallod? Várjál, már baj van. Na hol lesz a legutolsó mentés? Okay. Kettő. Na menjünk, akkor lőjük ki őket. Majdnem elbasztuk a játékot. Hát gondolom, hogy nem találnak el itt. Merre kéne mennünk? Erre? Próbáljuk meg a távcsövessel megint. Most nem töltődött még föl a fegyverünk. Hogy tudok rájuk ilyen valamit zúdítani? De ezt, de meg mondjuk ezt. Ez is ott jön egy. De közben jön ide egy másik csávó itt jobbról, nem?
Térjétek már ki, bazd meg! Jó, az meghalt. Oké, figyeljétek a jobb oldalt, nehogy jöjjenek. Az meg deszar ennek a... Hova lettek? Ott vannak valahol a fal mögött. Nyomjuk meg a gránátot. Meghaltak? Erre tudunk menni? Hát erre kell. Hol van? Megcsináltuk. Megcsináltad? Hát a bébi újra megcsináltad. Ennyike. Kilőttük. Mehetünk. Valahol itt még csipog. Itt van még egy. Gyertek, fedezzetek, kis csávók. Jó, menjünk tovább. Hol a többi? Itt van valaki. Jaj, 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 jaj. Hallom a hangját, vagy ez mi? Ja. Hát ezeket azért már szedjük be össze. Hol a... Itt van. Fedezzetek. Még egy töltet van. Gondolom, hogy... Erre. Na gyere! Az meg miért lövi a falat, ez az idióta? Jön még? Nézd már! Na most! Azt hiszem, hogy meg vagyunk, de hol a töltet? Ez nem az. Kézi hatástanítás indul. Hobazd meg. Jaj, jaj, jaj! Baszki! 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 Hol van ilyen nagyobb? Na azért. De hol a töltet? Még egy töltetünk van, nem? De hol? Nem hallom a csipogás, baszki. Az meg nincs meg. Ott van. Hát látom. Ez nem a töltet. 8 másodperc, bazd meg. Nem találom. Öcsém. Na jó van már. Bazd meg 4. Jó, ezt hatástalanítom. Igen, mögöttünk van egy töltet. Arra. Valahol. Az ott fönt van? Ja, hát akkor emelre kell menni. A kurva anyádat. Olyan lassan cserélünk fegyvert.
Ezt kilőttük, mehetünk. Oké. Van még 4 percünk. Menjünk csak. Szerintem erre kell jönni. Gyorsan hatástalanítok, gyertek velem! Gyertek! Gyertek, mert hatástalanítok! Ez megvan, ez már 2 töltet. És itt van. Na jó van. Na nézzük csak, hol van. Gyere, Maki! Mindig él? Na hol van? Gyere ki! Nem hiszem, hogy ezzel meg nem tudunk elbánni, bazd meg. Azt hiszem meg volt. Jó, menjünk. Menjünk felé, mert ez most már meg lesz. Jó, ott lesz a következő töltet, de még itt lesznek izék. Getek. Igen. Igen, most már nem látjuk a következő töltetet, üzemzavar van. Hol van? Hol lövöd? Nem is látom, baszki. Ott van valahol. Gyere már ki onnan, he. Na? Mi lesz? Ott kukucskál. Na, ezt is megoldottuk. Hol van a kövi töltet? Ez előbb ezt kúrtuk el. Ezt azért összerakjuk. Itt csipog. Á, jó van, meg lesz. Oké. Nincs több töltet. Minden töltet, és akkor most megyünk ide. Kiszedjük ezeket a nyomorultakat, ha látjuk, hogy hol vannak, de nincsenek itt. Na nézzük. Jönnek már. Faszom. Pisztoly. Gyere! Gyere, gyere! Ennyi. Még egy. Hát ez is megvan. Még valaki? Még zenél a gép, úgyhogy még van. De hol? Ott vannak. Oké. Még valaki? Ott van. Na végre. Oké. Nézzük meg, hogy itt még mit tudunk összekapdosni. Hát most már ezt meg kell nézni, mivel a töltetek hatástalanítva lettek. Normandy, the beacon is secure. This is amazing. Actual working Prothean technology. Unbelievable. It wasn't doing anything like that when they dug it up. Something must have activated it. Roger, Normandy. Standing by. Na. Ójaj. Ne menj közelebb, Csajci. Na most mi lesz?
Ó, most már ketten. Most meg engem. Shepard! No, don't touch it! Too dangerous! Ó, jaj. Mögröttyentünk egy pöttyet. Széttörött a izé. Shepard kisütötte a jeladót. Kaptam egy achievementet. És elment az a hajó. Mi meg gondolom... Ja, ez az a hajó, a Goni hajó. Goni hajón. Normandia szövetség. A human alliance vessel. It was under the command of Captain Anderson. They managed to save the colony. And the beacon. One of the humans may have used it. Mérges. Mérges a boly. This human must be eliminated. Úristen. Micsoda prológus? Na. Én megfekszem a kórházba. Dr. Chakwas, I think he's waking up. Azt hiszem felébredtem. You had us worried there, Shepard. How are you feeling? How are you feeling? Mi történt? How did I end up here? How long was I out? About 15 hours. Asta. Something happened down there with the beacon, I think. Összekapcsolódtam. I must have triggered some kind of security field when I approached it. You had to push me out of the way. Hát ezt nem bántjuk, ezt a lányt. Where's the beacon now? What happened to it? The beacon exploded. A system overload, maybe. The blast knocked you cold. The lieutenant and I carried you back here to the ship. What's the damage, Doctor? Physically, you're fine. Fizikailag nincs bajunk. But I detected some unusual brain activity. Abnormális béta hullámaim vannak. I also noticed an increase in your rapid eye movement. Signs typically associated with intense dreaming. I saw... I'm not sure what I saw. Death? Destruction? Nothing's really clear. I better add this to my report. It may... Oh, Captain Anderson. Megjött Anderson. Holding up, Doctor. Well, all the readings look normal. I'd say the commander's going to be fine. Glad to hear it. Shepard, I need to speak with you. In private. Aye, Captain. I'll be in the mess if you need me. Sounds like that beacon hit you pretty hard, Commander. Are you sure you're okay? Chief Williams isn't part of the Normandy crew. I figured we could use a soldier like her. She's been reassigned to the Normandy. You said you needed to see me in private, Captain? I won't lie to you, Shepard. Things look bad. Nihilus is dead. No. The beacon was destroyed and Geth are invading. Bajba van a kapten. The Council's going to want answers. The Council can kiss my ass. Így van. I won't let them blame me for losing the beacon. I didn't do anything wrong. Így van. Mit I'll stand csináltam? behind you and your report, Shepard. You're a damned hero in my books. That's not why I'm here. It's Saren, that other Turian. Saren's a Spectre, one of the best, a living legend. But if he's working with the Geth, it means Hát ez elég erősen azt jelenti, igen. Spectre's trouble. Saren's dangerous, and he hates humans. Why? Miért utálja? He thinks we're growing too fast, taking over the galaxy. A lot of aliens think that way. Most of them don't do anything about it. But Saren has allied himself with the Geth. Ó, jaj. I don't know how, I don't know why. I only know it had something to do with that beacon. You were there just before that beacon self-destructed. Did you see anything? Any clue that might tell us what Saren was after? Elmondjuk. Before I lost consciousness, I had some kind of vision. A vision?
A vision of what? I saw synthetics. Geth, maybe. Slaughtering people. Butchering them. We need to report this to the Council, Shepard. They'll think I'm crazy. We don't know what information was stored in that beacon. Lost Prothean technology? Blueprints for some ancient weapon of mass destruction? Whatever it was. Saren took it. But I know Saren. I know his reputation is politics. He believes humans are a blight on the galaxy. This attack was an act of war. He has the secrets from the beacon. He has an army of Geth at his command, and he won't stop until he's wiped humanity from the face of the galaxy. I'll find some way to take him down. Így van. It's not that easy. He's a Spectre. He can go anywhere, do almost anything. That's why we need the Jó, hát akkor ne nyalják ki a seggem. When have they ever done anything for Így van. If we expose Saren as a traitor, the Council will revoke his Spectre status. I'll contact the Ambassador and see if he can get us an audience with the Council. He'll want to see us as soon as we reach the Citadel. We should be getting close. Head up to the bridge and tell Joker to bring us into dock. Miért nem mondod meg neki te? Mit csicskáztat itt? Hülye. Nézzük már meg a csapatot. 3 pontot tudunk adni, hát adunk is. Oda néz, elektronika elsajátítva. De most nincs csapatom. Jó. Oké, napló. Beszélni kell Jokerral. Kódex. Na miket találtunk? Jó, a Fellegvárba megyünk. Praktikus mindenség. Igen. Oké. Rendszerek szövetségei. Jó, hát ezeket most nem olvasgatjuk. Na még szólunk Jokernak. Merre van Joker egyébként? Van ketten, itt vannak. Ez ki? Ó, itt van Ashley. Udvaroljunk már neki egy kicsit. I'm glad you're okay, Commander. The crew could use some good news after what happened to Jenkins. Neki jó pofák vagyunk, tudod? Jenkins was a valuable part of this crew. Part of me feels guilty over what happened. If Jenkins was still alive, I might not be here. You're a good soldier, Williams. You belong on the Normandy. Megint kinyaltuk. I appreciate that. Még mindig érdeklődünk. Things were pretty rough down there. Are you okay? I've seen friends die before. Comes with being a Marine. But to see my whole unit wiped out. Kedveskedünk. And you never get used to seeing dead civilians. But things would have been a lot worse if you hadn't shown up. We couldn't have done it without you, Williams. Thanks, Commander. I have to admit, I was a little worried about being assigned to the Normandy. It's nice when someone makes you feel welcome. I think you're gonna fit in here just fine, Williams. Thanks, Commander. Na. Ezzel most jó összemelegettünk mi? Ez ki? Yes, Commander? Is there something you need? How did you end up serving on an Alliance ship? I enlisted right out of med school. Hát mondjuk erre pont nem lettem volna kíváncsi. Boring to me. Too safe. Too secure. I figured the colonies were teeming with exotic adventure. I wanted to travel the stars, tending the wounds of tough soldiers with piercing eyes and sensitive souls. Turns out military life isn't quite as romantic as I'd imagined. But humanity needs the Alliance if we want to keep expanding through the Traverse, and the Alliance always needs good doctors. So I stayed on to do my part. Ever think you made the wrong choice? Sometimes I think about opening a private practice back on Earth. Or maybe taking a position at one of the new med centers out in the colonies. Na, but there's something special about working on soldiers. If I left the Alliance now, I'd feel like I was abandoning them. Jó, ennyi. I should go. Goodbye, Commander. Ez ki? Glad to see you're okay, Commander. Hát ez nem nagyon akart velünk beszélgetni, és akkor erre van a... Ezek csak itt dumizgatnak, akkor rossz irányba mentem. Jaj, erre kell tovább menni. Nem beszélgetünk már Ashley-vel.
Ez mi? Felvontuk magunkat, de hova megyünk? Mi egyébként le. Erre van a Joker. Figyeld, ma itt ilyen izék vannak. Na, ki vagy te? Hey, Commander. Looking for some extra supplies before you head out? What have you got? Whatever you want. Armor, weapons, mods. It's not standard Alliance issue, but that's not necessarily a bad thing. Well, as long as you don't mind paying for it. Why should I pay you for my weapons and armor? My stuff doesn't come from the Alliance. I have to purchase it myself, and it's not Kiseftes geci. Hell, the licenses alone have set me back more than I'd like. But no licenses, no goods. Without the goods, I'm out of a job. Let's see what you've got. You bet, Commander. Van nekünk 1250-ünk. Hogy van ez? Mennyi pénzünk van? Hagyjunk el egy kvárit. $1600-unk van. Akkor most már tudunk venni, de hol az ára? Ja, ez 2005. Hát akkor még nagyon nincs pénzünk vásárolni. Itt egy speciális felszerelés, megnöveli maximálisan magad a vihető gránátokat. Megnöveli maximális medigél számot 1-jel. Jó, hát akkor ezzel most nem fogunk. Oké. Erre mi van? Ezek nem beszélgetnek velem. Shame about Jenkins, Commander. Shame about Jenkins, Commander. Az egy beszél, de hopp, itt van valami. Szerintem információt szereztünk a magról. Oké, most már ismerjük a hajót. Dupi. Akkor itt a raktárba ott van még valami szekrény. Nézzük csak. Kadian szekrénye, Ashley szekrénye. Nézzük Ashley szekrényét. Mit tudok vele csinálni? Tudnék neki adni dolgokat, de ezzel most nem foglalkozunk. Menjünk vissza a liften, mert nem jutottunk egy Jokerhez, bazd meg. Na, és akkor hol a faszomban van ez a Joker? Fölmentünk a lifttel. De innen jöttünk. Ez kinek a szobája itt? Ez itt a gyengélkedő. Ezekkel beszéltünk, arra nincs semmi. Oké. Mégis csak föl kell mennünk itt az emeletre. Nem beszélget velünk, ez ki? I'm glad you're okay, Commander. Losing Jenkins was hard enough on the crew. Erre lesz. Ez mi? Szereztünk pontot. Ez nem beszél. Ahol van Jokeré? Dick Joker, figyelj! Timing, Commander. I was just about to bring us into the Citadel. See that taxpayer money at work. Olyan, megnyomom a print screen-t. Akkor azt most lerakta? Ó, ez kell nekünk, ez a kép. Kell valami jó borítóképet csinálni. The Ascension, flagship of the Citadel fleet. Well, size isn't everything. Why so touchy, Joker? I'm just saying you need firepower too.
Look at that monster. Its main gun could rip through the barriers in any ship in the Alliance fleet. Good thing it's on our side, then. Citadel Control, this is SSV Normandy, requesting permission to land. Stand by for clearance, Normandy. Clearance granted. You may begin your approach. Transferring you to an Alliance operator. Roger, Alliance Tower. Normandy out. Normandy, this is Alliance Tower. Please proceed to Dock 422. És leszállunk át a pajzson. Oda néz a Normandy. Hopp, hát ez egy kicsit fura volt. This is an outrage! The Council would step in if the Geth attacked a Turian colony? The Turians don't found colonies on the borders of the Terminus systems, Ambassador. Humanity was well aware of the risks when you went into the Traverse. What about Saren? You can't just ignore a rogue Spectre. I demand action! You don't get to make demands of the Council, Ambassador. Citadel Security is investigating your charges against Saren. We will discuss the CSEC findings at the hearing, not before. No hát, buzik. Captain Anderson, I see you brought half your crew with you. Just the ground team from Eden Prime, in case you had any questions. I have the mission reports. I assume they're accurate? They are. Sounds like you convinced the Council to give us an audience. They were not happy about it. Saren's their top agent. They don't like him being accused of treason. I'm not gonna sit on my ass just because the Council doesn't want to do anything. If they won't stop Saren, I will. Settle down, Commander. You've kemények vagyunk, azt tudjuk. jeopardize your candidacy for the Spectres. The mission on Eden Prime was a chance to prove you could get the job done. Instead, Nihilus ended up dead and the beacon was destroyed. That's Saren's fault, not his. Then we better hope the CSEC investigation turns up evidence to support our accusations. Otherwise, the Council might use this as an excuse to keep you out of the Spectres. Come with me, Captain. I want to go over a few things before the hearing. Shepard, you and the others can meet us at the Citadel Tower, top level. I'll make sure you have clearance to get in. Nem elégedett. I hate politicians. Van térkép. Követségi társalgó, EFSEC központ, Udina irodája, Volus és Elcor irodája. Na, drága urak, hölgyek, nyomjatok lájkot, feliratkozást, azzal jelzitek, hogy ebből kell folytatás. Írjatok kommenteket, hogy hol baszom el a dolgokat, és akkor, hogyha lesz reakció, akkor mindenképpen folytatom. Én ezt a játékot nagyon szeretem, és nagyon szívesen játszom, jó? Most elköszönök, legyetek jók, próbáljuk meg azt, hogy együtt maradunk. Leállítjuk a felvételt, és minden jó lesz. Sziasztok, hello!